Na, sziasztok srácok, ebben a mai videóban pack opening lesz, más neven a Squad Battles, rewardokat fogjuk kinyitni. Itt volt velem elég kis csak nekem utólag ezt fel kell most vennem. Köszönjük szépen, CapCut. Szóval ebben a mai videóban, hát pack opening lesz, ugye, hát fogunk nyitni packeket, ugye, egy Team of the Week packet, szóval reméljük, hogy jók lesznek benne, szóval nézzük is. Ilyen packeket fogunk nyitni, szóval nézzük, mi lesz a Team of the Week packből, mert csak azzal kell kezdeni, ugye szokásosan. Szóval azt nézhetjük is. Reméljük, hogy jók lesznek ezen a csatornán és a videók, szóval nézzük is a packet! Hát nem walkout, hát ugye ebben nem garantált a walkout szokásosan, nem kell kijönnie. Szóval igen, ugye lesz majd Fortnite a 82x10-et is. Nézzük a következőt, a 85-től 89-ig. Szóval nézzük meg, skotszerek! Walkout! Basszus, nem walkout, arra a életbe hoppácska. Hát azt hittem, hogy hát ez jobb lesz, de mindegy, skacok, nem kell, nyugodjunk le. Nézzük a 82x5-öt, reméljük, hogy walkout lesz. Walkout. Kerek. RV, Argentina, MLS, Messi, jaj, ez dupla. Viszont dupla. Nézzük ki lesz. Messi mögött. Ez ki? Jaj, nem, ugye ne azokére gondolok. Mopi Leo, vagy milyen neve ennek? Azt az eget, nem tudom a nevét. És ott van még egy Team of the Week, kb. 82x10. Ez famos! Nézzük a 81x10-et. Csak ne hapszizzak. Nézzük. Szóval Netherland, Premier League. Ez Van Dijk. Az eltudom. Van Dijk eladatóba Van Dijk. Kaskacok, vamos! Bocsáskazok, hogy közben hapciztam, csak éreztem, hogy hapciznom kell, szokásosan, az neki nem tudsz hapcizni. És hát igazából ugye nekem most még nincs transferem, szóval hát ezt most feljött kell vinnünk oda a Send to Transfer List. Szóval el kell nekünk adnunk, csak hát nekem még questet meg kell csinálni. Szóval igen. Na, szóval akkor egy kis vágás. Na, itt is vagyunk. Hát sajnos csak 85 pluszor 2 tudtam kirakni, bocsáskacok. Hát csak ennyi jött ki belőle, azt hiszem 82x10-et fogunk tudni, de nézzük! Az nem, hogy egy walkout lesz, mert azért hát jó lenne. Nézzük az elsőt! Walkout! Nem walkout! Hát mi? Hát tesó! Hát az jó lenne, ha jönne, hát ma azért raktam bele jókat, és megint egy pop. Duplába, jó mindegy. Nézzük, hogy 82 ebből kérek walkout. Jó, walkout. Az jó. CM, Argentin, Premier League, McAllister. Amúgy az nem rossz. Az nem is annyira rossz. 87-es rating, ugye láttam már régen a kártyát, hogy valaki nyitotta. 87-esen, halljátok, szerintem amúgy nem a legrosszabb. És mögötte még egy Team of the Week. Ezt nem fog többet kirakni, ezt megmarad nekem meg a 82x10-re, amiből hát már nem lesz videó persze. Szóval igen. Ilyen a tímem. Ilyen gyönyörű, nagyon szép szerintem. Ugye úgy van, hogy nem tudom mikor kezdtem, újra kellett kezdenem. És akkor rakjuk be, ugye Henry az ott van azért, majd ki tudtuk nyitni, mert nem nyitottam. Akkor kicserjük Gabriel, mert Gabriel nem a legjobb. És akkor ugye még nyitottunk Gabrielt ugye berakjuk cserepadra, mert hát szerintem skacok ezt így kell. Nem tudom, ti be szoktátok rakni, de én beszoktam. Szóval igen, skacok, így néz ki amúgy, most látok, megnézek valamit. Igen, hát transferem az mindig nincs, meg fogom megcsinálni. Szerintem nincs többet, nyitottam. Hát ott meg McAllister, de az most nem mindegy. Szóval csak így néz ki a team.
Ugye, skacok, még annyit el szeretek mondani, hogy ez ugye új csatorna, reméljük, hogy sokan fogtok minket nézni, és reméljük, hogy sikerülni fog elérni az 50 követőt. Nem muszáj az 50 követő, hogy live-oljunk, de amúgy nagyon jó lenne. Ugye nekünk, és ugye nagyon sok speciálom is van még, amikor nincsenek benne, van még piroslapos, valamiket ugye nem használom, van most a Team of the Week-em is. Szóval igen, skacok, ez egy új csatorna, nagyon tetszeni fog nektek, és hát remélem, hogy nektek nem lesz ilyen rossz. Vigyázzatok, mint nekem, és remélem, skacok, hogy nézni fogtok nagyon, de nagyon sokan. Ha iratkozzatok fel, és betek egy lájkot, na sziasztok!